mindjárt kezdődik az előadás. Kapcsoljátok ki a telefonotokat. Ezzel is megvolnák ennek a napnak is végé. Nem jó így egyedül. Legalább volna valaki, akivel megoszthatnám az otthonomat. Maga a Pinocchio történetét én gyerekkoromban már olvastam, már természetesen ez ismerős volt a történet. Sajnos egy produkció sem láttam, habár a Katonai József Színház is tavaly azt hiszem még játszotta a Pinocchiót a Ser Tamás rendezésében, de valahogy nem volt szerencsém látni. Egy gyenge pillanatomban azt mondtam, hogy jó, rendben van, térjünk vissza rá. Hát a gyenge pillanat most remélem, hogy majd felerősödik, és talán reményeink szerint egy sikeres előadás részesei lehetünk, meg a nézők elsősorban, akik gyerekek lesznek, mert ez egy gyerek előadásnak készül. Habár Pinocchio története az, hát főleg a mai világban nem csak gyerekeknek szól, nagyon sok mindent ki lehetne bányászni belőle. Hát elsősorban a Geppetto figurája, aki a magány képviseli, az egyenlétet és egy tündérhez fordul segítségért, és hát ezért alakul az egész mese. Gyere te faragatlan tuskó! Hát mondjuk ez lesz az orra, ez a göcsört az egyik szeme, ez a göcsört a másik szeme. Innen kezdem majd faragni a lábát, innen meg a kezét. Na nézzük csak! Kész is van, mit szólsz hozzá, Tündér? Tetszik? Aki lenézi a bábozós színházat, az menjen haza. Ez egy nagyon nehéz szakma. Itt fizikailag észnél kell lenni, a báboknak súlya van, azt úgy mozgatni, mintha könnyű lenne. Észnél kell lenni, szöveget kell mondani, különböző hangokon, sőt van kolléganő, aki két szerepet is játszik egyszerre, csak egy befordulással jelzi, hogy most ő a másik figura. Nagyon sok, szóval egy bőterjedelmű hanganyag szükséges hozzá, egy talán a szakma iránti nagy szeretet, az nagyon fontos, hogy meglegyen, és hogy egy nem báb színész hogy találkozik velük, hát az érdekes, hogy a báb szemébe kell nézni jelen esetben, nem a beszélő szemébe. Ez is egy újdonság, és hát a bábnak meg áll a szeme, tehát nem él, de úgy kell vele beszélni, mintha élne a szeme. De hát ezt át lehet tenni időnként, hát ez nem annyira elrejtett bábszínház, mert maguk a bábozók is megjelennek, hát az egyik például a tündért játszó, az maga a tündér, az nem báb figura, hanem az élő. Mikor tücsök lesz, akkor egy mozdulattal már tücsökké változik. Tehát ez egy nagyon-nagyon-nagyon nehéz műfaj. Tündér, kedves kékhajú tündér! Olyan bódultnak érzem magam, mert itt adtál velem! És most pedig... Te jössz, Pinocchio!
kisfapapács, aranyélje, ökörszem és csicserje, Pinoki, kedves babám, kezdjél szépen beszélni, és ne feledd, Geppettónak hívják az apát. Természetesen a mindenféle szakmai tudás, vagy szakmai gyakorlat, szövegtanulás, meg ilyesmi. Hát ezt én nagyon, most már egy idős korban nehezebben megy a szövegtanulás, úgyhogy a nyarat rááldoztam, úgyhogy nem nekiültem tanulni, hanem kutyasétáltatás közben mindig nálam volt a példány, és akkor lassan mondogattam, és belopóztattam a fejembe a szöveget. Ahol lakom, ott a környezetem, ezt már jól ismeri, amikor én sétálok, akkor vagy magamban beszélek, de hát nem magamban beszélek, hanem szöveget mondok. Tehát mindegy, hát ma már ez nem is újdonság, mobiltelefon, sokan beszélnek az utcán, úgyhogy nem lehet látni, hogy kivel, úgyhogy már talán nem is tartanak bolondnak. Egyébként semmi különbség nincsen a kőszínházas produkció és egy, hát ez most nem kőszínház, vasvázas hajón vagyunk, ez is egy zárt terület, de hát bárhova el lehet vinni. Az, hogy a egymásra figyelés itt talán még hatványozottabb, mint a kőszínházban. Hát mi a színjátszás alapja micsoda? A szituációkban való helyezkedés, az egymásra figyelés, a kis memória is kell hozzá, és tulajdonképpen ennyi a színészet. Aztán valaki, már az már nem mindegy, hogy a kvalitás kinél van, vagy kinél nincs, vagy kinél kisebb, vagy nagyobb. Aztán ott van még a szubjektív, meg az objektivitás, kinek tetszik valaki, annak másiknak meg nem. Hát ezen nem lehet változtatni, de nem is kell. Mindenki azt szeresse, akit akar. Látod, Pinocchio, itt van a három aranytollér. Egy. Kettő. Három. Ebből legalább két évig tudlak tanítatni az iskolában. Még akkor is, hogyha én egyáltalán nem szeretném. Na, ide aggass, Pinocchio. A gyerekek először megtanulnak játszani. Azt már tudod, most aztán beszélni. Azt még abban tudod. És ha már jól tudnak beszélni, akkor minden valamire való szülő iskolába járatja a gyerekét. Ez az élet rendje. A tudás az csodálatos dolog. Tudni valamit annyi, mint uralkodni valami felett. Egyes tudósok azt mondták, hogy mindent tudok már. Csak még a mindent, azt nem tudom. Magából ebből a gyerekelőadásból is ez egy nagyon mély mese, nagyon sok tanulság van benne, és hogyha sikerül kibányászni a nézőnek, ami rá vonatkozik, akkor már tettünk egy lépést. Halló! Fura szerze! Ki vagy te? Hé! Látom ezt kedvesen! Miféle báb lehet ő? Az biztos, hogy nem Marianne. Nincsenek zsinórjai. Én nem vagyok báb. Én Pinocchio vagyok, egy kisfiú. Hát, ez a kisfiú, akinek kifaragták a fejét, ugye? Ne legyél vele ilyen szigorú, kedvesem. Szegénynek összekötözték a kezét. Akárhogy tekerem, akárhogy csavarom, nem tudom kiszabadítani. Jó erős görcsöt tett rá ez a gonosz bábjátékos. Figyelj, hol dolgoztál eddig? Melyik bábszínházban? Táncos vagy énekes? Nem vagyok sem táncos, sem énekes. Mondtam már, Pinocchio vagyok, egy faváb. Az előbb azt mondtad, hogy kisfiú. Ezek szerint mégiscsak báb. Az az igazság, hogy én sem tudom. Kisfiú vagyok, az biztos.